Köszöntöm a Világnézet hallgatóit és nézőit, én Tamás Csilla vagyok, és itt van már velem a stúdióban Kiss Rajmund, a Matthias Corvinus Kollégium diplomáciai műhelyének vezetője, akit köszöntök ismét. Szia, jó Szia reggelt! Csilla, köszöntöm a Hit Rádió hallgatóit és nézőit. És hát nagyon mosolygós, gyönyörű szép tavaszi reggelünk van itt, legalábbis Magyarországon, mert hogy Moszkvában történt egy nagyon-nagyon csúnya terrortámadás. Az első kérdésem az, hogy mit szólsz ehhez a megdöbbentő eseményhez? Hát nem tudom mit szólni. Borzalmas. Mindig, amikor kicsit jobb lenne a kedvünk, vagy túl vagyunk egy EU-s csúcson, túl vagyunk egy orosz választáson, amikor egyébként gondoltam, hogy az orosz választásoknál mondjuk több balhét vártam, hogy itt-ott majd megzavarják, ukránok, bárki, az oroszok letudták ezt viszonylag rendben, tényleg a méretéhez képest abszolút rendben, majd jön egy ilyen borzalmas esemény, és ez még az orosz történelemben is egyedülálló, nem csak az elmúlt évtizedekben. Tehát a halálesetek számát is nézve egyre magasabb. Gondolom, te is figyelemmel kísérted a biztonságpolitikai szakértőknek az elemzéseit. Te hogy rakod összeraktad-e már a fejedben, hogy itt mi történhetett? A legfontosabb, hogy ne derüljön ki, hogy Ukrajnának ehhez köze volt. Én ezt mondtam az első nyilatkozatomban is, még a hétvégén. Ez a legfontosabb, ezt mondtam szombat reggel. Ugye most hétfő reggel vesszük fel ezt az adást, amit hétfőn este láthatnak és hallhatnak a Hit Rádió hallgatói. Ez a legfontosabb, hiszen nagyon féltem, hogy akkor tényleg annyira eszkalálódhat a háború, és olyan fegyvereket vethet be Oroszország, amit korábban még nem, és amit senki nem szeretne. De borzalmas, elítélem a terror minden fajtáját, mindegy, hogy hol van. Ha Ukrajnában, ha Izraelben, ha Gázában, ha egy moszkvai üzletközpontban, borzalmas. Igen, pattanásig feszült egyébként a helyzet. Most volt egy ilyen határsértés is, orosz gépek megsértettek a lengyel határt, szóval elképesztő, hogy mennyire pengeélen táncolunk. És itt is ugye nagyon fontos szerepe lenne a diplomáciának, és ugye van két dolog is, ami kapcsán meg szeretnélek téged kérdezni. Hát ugye a részvét nyilvántartással kapcsolatban nem beszélgettünk még, mert ez egy teljesen új dolog, de például a gratulációval, Putyinnak való gratulációval kapcsolatban terveztük, hogy fogunk erről beszélni, hogy ilyen helyzetben is, és most hagyjuk is ezt a gratulációt, vagy legalábbis tegyük most félre, és a részvétnyilvánítás, nem tudom, hogy kik nyilvánítottak részvételt, azt tudom, hogy Szijjártó Péter és Orbán Viktor igen, de például a nyugati hatalmak közül volt-e valaki, és szerinted milyen szerepe tud lenni ilyen gesztusoknak? Nagyon jó a kérdés, és nagyon fontos a kérdés, és bemutatja az elmúlt 2 év politikai, diplomáciai kommunikációját. A diplomácia nem egy családi beszélgetés, húsvétkor, sonka, retek, új hagyma felett, nem a szeretteinkkel beszélgetünk. A legnehezebb feladata pont egy diplomatának, vagy a diplomácia vezetőinek, hogy olyankor kommunikáljon, és olyanokkal is, akikkel nem szeretne. Ez nem kívánságműsor. De amikor például a világ egyik meghatározó nagyhatalmában, teljesen mindegy, hogy a politikában hol állunk, melyik oldalon, ki kivel van, egy ilyen terrorcselekmény történik, akkor azonnal egyértelműen, hogy részvétemet kell kívánnom az ország elnökének, hát, vezetőinek, és elsősorban természetesen a civileknek, a hozzátartozóiknak is azt írom, hogy osztozunk a fájdalmukban, és ha bármiben tudunk segíteni, akkor állunk rendelkezésükre. Ez igazából a diplomáciai protokoll ezt kívánja, de hát normális embereknek az értéke is ezt kívánják, hogy ilyenkor az ember elgondolkozik, hogy milyen szerencsések vagyunk, és lekopogjuk, és hogy milyen borzalmas, hogy egyik pillanatról a másikra egy péntek este elmegy valaki egy koncertre, ilyet láttunk más országokban, emlékezhetünk a párizsi eseményekre nem is annyira régen, amikor elmentek egy koncertre, és mi volt a koncertteremben, borzalmas. Igen, ugye, hogyha tényleg azon lenne a világ vezetése, hogy itt tényleg békét teremtsen, akkor talán ki is lehetne használni ilyen helyzeteket. Pontosan, egy ilyen tragédia összehozhat embereket. Igen, na most nem ezt, úgy tűnik, 2001. szeptember 12-én Putyin reggel
azonnal már élő adásban üzent az Egyesült Államoknak, elítélve a terrort, hogy bármilyen globális harccal csatlakozik, és el kell ítélni a terror minden fajtáját. Majd még abban az évben egyébként New Yorkba tett látogatásakor megnézte az akkor gyorsan felhúzott kis emlékművet, nem emlékművet ott a tornyok aljában, ahol a turistáktól kezdve a rokonok elhelyeztek mécseseket. Ezek politikai, diplomáciai gesztusok, de hát azért ne felejtsük, hogy a nap végén azért csak normális emberek vagyunk, vagy legalábbis emberek, azt majd eldöntik a hallgatók, meg a többiek, hogy normális vagy nem, de emberek. És pont az elmúlt 2 évben a kommunikáció nem tudta átütni azt az ideológiai, politikai nézetkülönbséget, amit akár egy választási siker, vagy egy ilyen terrortámadás esetén illene megkapnia mondjuk egy nemzetnek, vagy egy politikusnak. A választási gratulációkat is ide sorolod? Vagy azért ott egy kicsit úgy árnyaltabb a helyzet? A választási gratulációnál ugye eleve úgy indult az Európai Unió, hogy még a választások előtt, mert már a választás előtt, a választás első napján az Európa Parlament elnöke gratulált a fantasztikus győzelméhez, nem kis malíciával, iróniával Vladimir Putyinnak. A korábbi ukrajnai területeken, az új területeken pedig egyenesen az Európai Unió illegálisnak nevezte a választást, ahogy az Egyesült Államok is. A választásokkal lehet problémájuk, de azt nem gondolhatja senki komolyan, hogy nem Vladimir Putyin a legnépszerűbb orosz politikus. Tehát lehet, hogy voltak visszaélések, hol nincsenek, lehet, hogy próbálták kontrollálni a véleménynyilvánítást. Én azt gondolom, hogy senki nem gondolta, hogy a világ legjobb egyetemein senki nem mondhat már semmit, például Izrael és a Hamas kapcsán, vagy Oroszország és Ukrajna kapcsán. Orosz sportolók nem léphetnek fel, a kulturális élet résztvevői, orosz énekesek, táncosok 2022-ben felbontották velük a szerződést Bécstől a Milánói Skáláig. Tehát azt gondolom, hogy először a saját magunk... más besorolást kapnak. Pontosan. Tehát azt gondolom, hogy ilyen esetek pont, ahogy te mondtad, Csilla, lehetőséget biztosítanának arra, hogy egy pillanatra dőljünk hátra, fejezzük ki részvétünket, vagy gratuláljunk, és ne rögtön az áskálódás legyen az első számú. Az, hogy az Egyesült Államok pedig a legfontosabb közleménye folyamatosan az volt, hogy Ukrajnának ez a tragédiához nincs köze. Erre mondta az orosz külügyminisztérium szóvivő, hogy ha ilyen információik vannak, akkor legyenek olyan kedvesek megosztani Oroszországgal. De én is ezzel kezdtem, hogy ebben bízom, hogy nincs, mert akkor tényleg még inkább eszkalálódhatna a háború. Igen. Említetted itt az EU csúcsot, azért idehoznám, ha bár túl vagyunk rajta, ahogy mondtad. Orbán Viktor ugye pénteken az interjújában beszélt erről a csúcsról, és hát azt mondta, hogy nagyon komoly háborús hangulat van Brüsszelben. Szerinted hogy van ebből kiút? Van-e egyáltalán ebből kiút? Az a baj, hogy csak erről beszél mindenki. Tehát az előbb említett az Európa Parlament elnöke is, hogy az Európai Unió álljon át egy hadiköltségvetésre, hadigazdaságra, és amit már korábban is mondtam, hogy a politikai gazdaság helyett inkább gazdaságpolitikára lenne szükség. Valóban reformokra van szükség az Európai Unión belül, a védelmi kapacitásait az európai tagállamoknak tényleg meg kell erősíteni, a gazdaságát is, de hogy tudom a saját gazdaságon megerősíteni, hogyha folyamatosan arról beszélek, hogy semmi nem elég, 50 milliárd nem elég, 70 milliárd euróról beszélek sajnos, nem elég, és a legfontosabb nyilatkozat, még a csütörtök este az Európai Unió vezetésének az volt, hogy még határozottabb, politikai, gazdasági, katonai, humanitárius és diplomáciai segítséget kell nyújtani Ukrajnának. Csak ezzel foglalkoznak. De a mezőgazdasági ügyekben, sőt, talán az egyik legnagyobb pozitívum az volt
a múlt heti EU csúcsnak, hogy Bosznia-Hercegovinával az Európai Unió megkezdi a csatlakozási tárgyalásokat. Hát innen azt most mikor, merre, ezt senki ne kérdezze, ez egy nagyon hosszú út lesz. De még a bosznia-hercegovinai tárgyalási pontnál is azonnal Ukrajna volt a téma. Azonnal, hogy akkor mi lesz Ukrajnával, kivel tárgyalunk hamarabb, hogy tárgyalunk. Semmi köze az egyiknek a másikhoz. Én nagyon remélem, hogy valóban a magyar kormánynak a célkitűzése, miszerint az egyik legfontosabb célja az Európai Uniós elnökségi programunknak 2024 második felében a Nyugat-Balkán felé nyitás és a bővítés, valóban ez is az egyik pontja lesz. Igen, ugye azt mondta Orbán Viktor, hogy vigyázni kell, hogy be ne húzzanak ebben minket. Most ezért ettől én nem félek, tehát a magyar nép biztos, hogy nem akar háborút, és szerencsére a kormány sem. De hogy hogyan lehet kihúzni ebből a nyugati vezetőket, és itt is a vezetőkön van a hangsúly, mert a nyugati emberek sem akarnak háborút, ez kiderül kommentekből, különböző kutatásokból, és mi a szerepe a diplomáciának mondjuk ebben a A 4-5 tucat adáson vagyunk túl, hála Istennek, amit ezúton is nagyon köszönök. Ismersz, hogy mindig optimista vagyok. De ezeket a politikusokat én nem látom visszatáncolni. Ez a legnagyobb probléma. Szerintem van egy ígéret licit is, és már nem tudnak mit csinálni. Eddig ígértek valamit, mondtak valamit, nem sikerült. Akkor most még nagyobbat mondanak. Az Európai Unió vezetése gratulált saját magának a 13. szankciós csomaghoz. Ez még most az uniós csúcs témája volt. Téma volt szintén, hogy újabb szankciókat kellene Irán ellen, most kivételesen Oroszországgal kapcsolatban, semmi köze a Közel-Kelethez, Belorusszal, Fehér Oroszországgal kapcsolatban is új szankciókat kellene, gazdasági szankciókat érvényesíteni. Már nem tudnak a politikusok nagyobbat mondani. Emmanuel Macron, Franciaország köztársasági elnöke február végén felkavarta az egyébként nem álló vizet, hogy küldjünk szárazföldi csapatokat, ezzel természetesen imponálva a jellegi amerikai politikai vezetésnek. Tehát mindenki szeretne egyre nagyobbat. A saját választóit. Teljesen. Tehát szerintem a megoldás nem a politikusok, hanem az új politikusok lehetnek. Történelmi lehetőség idén nyáron, hogy az Európa, az Európai Unió választópolgárai eldönthetik, hogy kiknek delegálnak bizalmat, kinek szavaznak bizalmat, hogy képviselje őket. És tényleg igaza van Orbán Viktornak, a kérdés már nem is a baloldal, jobboldal, milyen sport, ifjúsági politikát képzelünk el Európában. Ma sajnos a legfontosabb, hogy belesodródik-e az Európai Unió a háborúba, vagy nem. És úgy látszik, hogy az elmúlt 2 év tanulságai, az elmúlt 1000 év vagy 100 év, csak a 20. század történelmi tanulságai nem voltak elegendők a német, francia vezetők számára, vagy akár lengyel barátaink, nem beszélve a Baltikumról, akik folyamatosan szinte provokálják a NATO tagállamokat is, és természetesen ezzel Oroszországot. Hát igen, és ez is lenne a következő kérdésem, hogy szerinted felismerik ezt az európai polgárok, tehát most teljességében 27 államot nézve, hogy itt tényleg ez a kérdés. Mert aztán, hogy a gazdaság, meg a különböző más nagyon fontos kérdés, az ezután jön, mert ez a kérdés eldönti, hogy lesz-e Európa a jövőben, lesz-e gazdasága és a többi, vagy sem. Az Európai Unió mindenkitől számon kéri a sajtószabadságot, sokszor Magyarországon is, Magyarországtól, ami tényleg több, mint vicces, Oroszország, ezt még valahol érthető. Miközben a háború és béke kérdéséről normálisan, higgadtan, kulturáltan, sem akadémiai körökben nem lehet. Tudom, mert több diákom tanul az Európai Unió több országában, és nem lehet erről beszélni, azonnal nem kívánatos személy lenne egy osztályteremben, és nem lehet beszélni rendesen hivatalos és nem hivatalos fórumokon is, mert akkor rögtön Putyin bérenc és orosz barát lesz. Tehát azt gondolom, hogy a média túlsúly az egyértelműen egy orosz ellenes, ukrán barát hangulatot
szeretne tükrözni, és ezt próbálja erőltetni Nyugat-Európában, így természetesen ezzel befolyásolva az európai közvéleményt, és a közvélemény befolyásolása alkalmas arra, hogy kit küldjenek majd a polgárok. Viszont azt érzem, hogy a szavazópolgárok és a társadalom érzi már a gazdasági és a politikai súlyát is a döntéseinek, hiszen érezhetőek a rezsiárak változása az elmúlt 2 évben, energiaválság volt, és egy erkölcsi, morális válság is van Európában, miközben egy kulturális forradalmat is vívunk a mindennapokban. Hát volt már jobb bőrben az Európai Unió, és a tagállamok is, egyenként. Szerinted fel fogja ismerni ezt az európai Én polgár, nagyon hogy- remélem, viszont nem várok 180 fokos fordulatot. Nem hiszem, hogy az Európai Bizottság új elnöke, bárki is legyen, vagy az Európai Parlament új elnöke azt fogja mondani, hogy hibáztunk, kezdjük el a béketárgyalásokat, tűzszünetre van szükség. Ezt el tudom képzelni Donald Amerikában. Trumpról, hogyha ő nyer. Európában azt gondolom, hogy ez sokkal nehezebb. Orbán Viktor beszélt az ellenzékről is, és hogy az ellenzék háborúpárt, és ugye a nemzetközi baloldalnak a háborúpártiságát hangoztatja igazából, vagy az hallatszik a magyar ellenzékből. Nem tudom, hogy mostanában is hallatja ilyen módon a hangját. Én nem nagyon hallottam ilyet, megmondom őszintén. Ugye 2 évvel ezelőtt egyértelművé tették, hogy ha a NATO azt mondja, akkor azt csináljuk. Most egy picit, mintha hallgatna az ellenzék. Te hogy látod? Én nem hinném, hogy hallgatna. Nem hallgat? Nem, szerintem ugyanaz a véleménye. Én csak abban bízom, hogy csak ezért mondják ezt, mert hogy akkor a kormányellenes véleményt fogalmazzanak meg. Én nagyon remélem, hogy nem gondolják komolyan, hogy Magyarországnak fegyvert kellene küldeni Oroszország elleni háborúba, Ukrajnának. Nem gondolom, hogy esetleg később, ha a NATO bármelyik tagállam úgy dönt, hogy szárazföldi csapat. Tehát nem hiszem, hogy ezt józan magyar ember valóban így gondolja. A rövidtávú politikai érdekeinek megfelelően, de hát 2022-ben a választáson kiderült, hiszen Magyarországon is ez volt az egyik legfontosabb kérdés, hogy háború vagy béke. Hiszen az ellenzék akkori miniszterelnök jelöltje fegyvert szállított volna, töltényeket szállított volna Ukrajnába, míg az akkori kormánypárt ugyanaz, mint jelenleg, kifejezte, hogy biztos, hogy nem, szó sem lehet erről. Nagyon sokszor, amikor az Európai Unió adminisztrációjával, a bürokratákkal vívja a harcait, a mindennapjait a magyar diplomácia, vagy a magyar kormány, akár a kormányfő, akkor utána másnap láthatunk a közösségi médiában posztokat, amikor a baloldali magyar képviselők megdicsérik egymást, vagy akár élő adásban több médiumban is megjelennek, hogy büszkék arra, hogy sikeres volt mondjuk a büdzsének a visszatartása, a Magyarországnak járó pénzügyi forrásoknak a visszatartásában milyen komoly szerepet játszhatott több magyar képviselő. Igen, ugye ez érdekes, mert egy időben ezt nagyon tagadták, aztán Hajnal Miklós még szinte dicsekedett azzal, hogy sikeres volt ez az akció. Ugye tudjuk Gyurcsány Ferencről, Dobrev Kláráról, hogy ők is ezen az állásponton vannak. Nem tudom, hogy mivel lehet ezt legitimálni, egy ilyen akciót, mert ugye mindenki tudja, hogy ez nem csak kormány ellen, hanem a magyar nép ellen tesznek ilyenkor. Tehát kint vannak Brüsszelben olyan magyar képviselőink, ugye a szóban is benne van, hogy elvileg minket képviselnének, és közben meg minket fosztanak meg pénzektől. Csilla, jóisten nem ver bottal, de hogy ennél azért pragmatikusabb legyek, a választók erről döntenek. Ahogy döntenek nyáron is, hogy Magyarországról kinek szavaznak bizalmat, és ugyanúgy fognak 2026-ban újra dönteni országosan, de most azért ne felejtsük el, hogy önkormányzati választások is lesznek. Hogyha ez a politika népszerű Magyarországon, ezt látni fogjuk a képviselőknek a számában, arányaiban. Én azt gondolom, hogy Magyarországon a lakosság nagyon nagy százaléka elutasítja ezt a politikát. A közvéleménykutatások, a nemzeti konzultáció mindig ezt mutatta.
Ugye ők azt mondják, hogy nem az Orbán kormánynak kell, hogy menjenek a pénzek, hanem hogy kerüljék meg a kormányt ezek a források, és direktbe kapják meg az állampolgárok. Ugye ez kommunikációban gyönyörűen hangzik, csak nem tudom, hogy kivitelezhető-e. Természetesen nem, teljesen irreális. Hát, hogyha mondjuk a gazdaságfejlesztési minisztérium, vagy bármelyik minisztérium, agrárminisztérium meghirdet egy nagyon komoly pályázati csomagot a gazdáknak, és erre megvan az irányító szervezet, erre megvan az ellenőrző szervezet, akkor ezt kormány tisztviselők fogják eldönteni a megfelelő jogszabályok alapján, hogy az a magyar agrárvállalkozó alkalmas-e erre, valóban benyújtotta a szükséges iratokat, de ezt nem lehet közvetlenül átutalni. Teljesen nonsens, irreális, nem? Igen, viszont nagyon jól hangzik ugye a kommunikációban. Nem tudom, hogy egy magyar Hát legyünk ennél okosabbak. végig gondolja-e, igen, igen. hogy ez így hogy működhet, és hogy egyáltalán mennyire legitim az, hogy van egy demokratikusan megválasztott kormány Magyarországon, és így megkerülni egy ilyen kormányt. Azt, hogy az ellenzék, mit mond, én azért mondtam, hogy én nagyon bízom abban, hogy ez csak a kormány ellenes hangulat. Ezek a képviselők nem gondolják valóban komolyan, hogy büszkék arra, hogy független pártállástól mondjuk Magyarország nem kap meg valamilyen pénzügyi támogatást, ami miatt esetleg csúszott a pedagógus bérfejlesztés, vagy bármilyen beruházás Magyarországon, aminek minden magyar örül. Hát ne legyünk már ennyire szűklátókörűek. Teljesen mindegy, hogy ki kire szavaz, ez a demokrácia, mindenkinek a magánügye, attól még mi egy országban élünk, és együtt élvezzük a sportsikereket, együtt örülünk egy új játszótérnek, egy kórháznak, egy iskolának, egy uszodának. És talán a tiszteletnek a megnyilvánulása, és nem, hogy tisztelem a másiknak a véleményét és a véleményszabadságát. Hát én már annak örülnék, hogyha az előző magyar sikereknek együtt tudnánk örülni. Én azt gondolom, hogy a tisztelet és a kultúrált kommunikáció az elmúlt években nem csak a nagyvilágban vagy Európában tűnt el, de a magyar politikában sem jellemző. Hát nem egy vidám zárszó, de a realitás. Köszönöm, hogy itt voltál ismét. Köszönöm szépen a lehetőséget.